Újabb vendégeket köszönhetek a stúdióban, mégpedig Tóth Boglárkát, első helyezett, valamint Csépányi Sándor második helyezettet, és témánk természetesen továbbra is az első kazincbarcikai karaoke bajnokság. Hogyan jött az ötlet, hogy nevezzetek? Talán kezdem? Akár. Nálam teljesen egyszerűen én Ózdról jöttem, és egyszerűen éjszaka nem tudtam aludni, és néztem a Ózdi Városi TV-nek a reklámműsorát, illetve a képújságát, és ott láttam meg a hirdetést egyszerűen. És gondoltam, ezt nem lehet kihagyni. Mindent kihasználok, ami a zenével kapcsolatos lehetőség, és ez számomra egy természetes, szinte már életmódom, hogy ahol csak mód van rá, ott szerepelek, és igyekszem énekelni. Erre még vissza fogunk majd térni. Bogi, te hogyan? Én szintén újságból. Aztán egyszer hazajöttem hétvégén, és mondtam anyukámnak, hogy jöjjünk el, nevezzek be. Mert én Nyíregyházán tanulok, és csak hétvégén kint vagyok itthon. Említetted, Sanyi, ugye, hogy minden lehetőséget, ami ezzel kapcsolatos, megragadsz. Hol jártál már esetleg ilyen jellegű bajnokságokon? Hát, ha el akarnék mondani mindent, akkor valószínűleg kevés lenne ez a beszélgetés. Akkor csak pár helyet említs tulajdonképpen meg. Talán mondják sokan, nem látszik, én már kicsit korosabb vagyok, 50-en felül vagyok, és tulajdonképpen 40 éve énekelek valamilyen formációban, tehát kisebb-nagyobb kihagyásokkal. Jelen pillanatban is van élő rockzenekar, ahol frontemberként énekelek, van szórakoztató zenét játszó trió. Mit kell tudni erről a rockzenekarról? Mi a nevetek? Hát Ózdon a Delta nevű zenekar, aki nagy hagyományokkal rendelkezik. Tulajdonképpen én Németországban éltem sokáig, onnét visszajöve újra összeálltunk, és hát most végül is a próbáknak a 3. részénél járunk, és fellépés előtt. Jövő héten lesz az első fellépésünk, 26-án Ózdon. Sanyi ugye említette, hogy ő 40 éve foglalkozik énekléssel, és te, Bogi? Én gyerekkorom óta énekelek. Eddig amúgy csak musicaleket énekeltem, szóval ez a műfaj, ez a karaoke, meg ez a pop-rock szakma, mert a Republik az nekem egy kicsit a rockosabb változatúban van jelen, azok nekem nagyon újak voltak, úgyhogy én ezt teljesen, nekem ez most új, és én csak most itt énekeltem. Na akkor nézzük, ugye te, Bogi, egy Republik és egy Zanzibár felvételt Igen. választottál ki, és ugye így beszélgettünk, el is hangzott az anyagban, hogy neked ugye a kedvenced, én úgy gondoltam, hogy ebből kifolyólag valószínűen meg két együttes, és mondtad, hogy nem. Nem, akkor nem. kicsodák, és akkor miért pont ezt a két együttest választottad? Azért jött ez a két együttes, mert én járok karaoke pubba énekelni, és ott ez a kettő volt az, ami szerintem az én hangomhoz ez illett. És gondoltam, hogy ezzel fellépek, és pont benne volt ebben a listában, ebben a karaoke listában, és gondoltam, ezt választom. Kedvenc együtteseim, én abszolút musicales vagyok, szóval Rómeó és Júlia, ezek a musicales dolgok, színház köré van az egész dalok, amik tetszenek nekem. Meg a kedvenceim a hazai énekesek közül az Orsi és a Krém, a zenekar. Sanyi, te jársz-e ilyen karaoke pubba? Ugye Bogi említette, igen, hogy ő jár. Bár nem jellemző, tulajdonképpen én hasonló dolgokat csináltam, kerti partikon gyakran léptem föl önálló műsorként, nagyon széles repertoárral rendelkezem. Hát kicsit talán ebből kifolyólag előnnyel érkezhettem ide, de hát én sem profi vagyok tulajdonképpen. De még lehetsz. Hát igen, nem adom föl. És talán a Bogival kapcsolatos találkozásunkban egy érdekes dolog, mind a ketten skorpiók vagyunk, és az érdeklődési körünkben az is összevág, hogy nagyon kedveljük a musicaleket, és hát büszkén mondhatom, én Ózdon egy nagyon színvonalas Rómeó és Júlia musical előadásban játszom a Rómeó szerepét. Hoppá! Sanyi, te melyik két dalt választottad erre a péntek estére? Igen, én a kedvencemet, valóban kedvencem Robbie Williams. Angel, ja, igen, és a Hooligans-től hát egy kicsit kontrasztos a dolog. Játszom, igen. Hát ők is kedvencem. Tehát minden műfajban igyekszem otthon lenni, amennyire lehet. Egyébként a hangszínednek, hangfekvésednek fekszik ez a két előadó? Hát én bízom benne, hogy igen, bár talán most a technikai dolgok miatt nem igazán jött úgy ki, úgy érzem. Na, mi volt a probléma? Az én alapommal volt egy kis probléma, aztán picikét kellemetlenül éreztem magam, kicsit túl erős volt talán egy szaxofon hang a felvételbe, de hát végül is remélem, hogy ez azért annyira nem zavarta meg, mint a jelek mutatják. És te, Bogi, hogy érezted egyébként magát a produkciódat, hogy jól sikerült, vagy ha mondjuk újra elkezdhetted volna, akkor bizony azért még lett volna mit csiszolni rajta? Nem, amikor elkezdtem, akkor nagyon meglepődtem, mert volt egy-két ember, aki megjelent a színpad előtt, amikor elkezdtem énekelni, és nagyon meglepődtem, tényleg meglepő volt, de nagyon jól éreztem magam.
És jól sikerült egyébként ez a két dal szerinted? Nagyon jól sikerült, igen, nagyon jól sikerült. A hangulatot ezt minden bizonnyal fokoztátok. Aztán hogy éreztétek magatokat mondjuk utána, miután lejöttetek a színpadról, mázsás sólyok leestek rólatok, gondolom én, aki még soha nem énekeltem így közönség előtt. Onnantól kezdve mondjuk tudtátok élvezni magát a többieknek az énekét, vagy erősen koncentráltatok a második fellépésre, mert hogy ugye 2 dallal kellett mindenkinek készülni. Koncentráltál, vagy nem? Én azt láttam, hogy táncolni ment a... Tehát ellazultál, és akkor nem is gondoltál arra. Sanyi? Hát én sem, azt hiszem, hogy nem vagyok izgulós, bár én nem vállaltam a táncot, legalábbis közben, utána viszont igen, úgyhogy kicsit ellazultunk, kellemesen éreztük magunkat. Kivel érkeztetek? Én az édesanyámmal érkeztem, és egy barátnőmmel. Sanyi? Én pedig a szintén szereplő Olán Krisztiánnal, aki 4. helyezett lett, ketten jöttünk Ózdról, ő is egyébként a Rómeó és Júliában egy nagyon szép szerepet játszik, a Lőrinc barátot. Nagyon büszkék vagyunk rá, egy 2 órás komplett előadás, és sok élményt szereztünk ezzel kapcsolatosan. Figyeltetek, biztos vagyok benne a többi versenyzőre is, mert csak abból is kifolyólag, ugye, hogy magatokhoz viszonyítottatok gyakorlatilag mindenkit. Hogyan értékelnétek mondjuk a többieknek az énekét, és mondjuk volt-e kedvencetek, aki tényleg nektek nagyon bejött? Nekem kedvencem. Úgy értékeltem az egészet, hogy nekem mindenkinek tetszett maga már az a dolog, hogy valaki kimert lépni, és egyáltalán felmert lépni a színpadra, és bármit énekelt. Úgy nagyon kedvencem nem volt, mert nem ismerek itthon senkit, én 5 éve Nyíregyházán vagyok, és így tényleg akik barcikaiak voltak, azokat én teljes mértékben De már úgy értem, hogy mondjuk a produkciója alapján valaki belöpte el magát a szívedbe. Én teljesen Sanyi párti vagyok, én abszolút. Hát jó, akkor Sanyi, most ezt a gesztust adjuk vissza, és akkor mondjuk el, hogy én viszont Boginak végig, és igen, rendületlenül. Igen, fantasztikus, jó mozgással, olyan hatásosan adta elő a dalt, hogy igazán nagyon Na hát ennek meg is lett az eredménye, ugyanis a zsűri elsőként ugye a pontszámok alapján tovább juttatott, és ahogy így nézegettem ugye ezt a zsűrizős papírt, ott bizony a színpadi mozgásért lehetett a legmagasabb pontot kapni. Ugye nem is az énektechnikáért, ami mondjuk max 10-es volt, a színpadi mozgás az viszont 20-as, tehát én úgy gondolom, hogy ez erősen közrejátszott abban, hogy mondjuk itt ülsz velem szemben, és te vagy az első helyezett. Sanyi, rád megmondom őszintén, nem emlékszem, te valami figurákat hoztál azért a színpadon? Hát, vagy csak koncentráltál? Az említett bizonyos zavaró körülmények miatt egy kicsikét visszafogott voltam. Egyébként igyekszem én is előadni a dalokat a magam módján. Hát nem olyan színvonalon, mint a Bogi, de hát valamit talán igyekeztem belevinni, de igazából egy picikét visszafogottabb voltam, mint általában szoktam. Izgultatok egyébként? Nem. Egyáltalán? Nem. És hogyan készültetek mondjuk otthon, azért feltettétek ezeket a dalokat, és akkor nyomtátok rá egyszerre, vagy hogy történt egyáltalán a felkészülés? Vagy meg volt az alapotok például? A karaoke-pubba, ahogy elmeséltem Én abszolút karaoke-pubba jártam előtte, voltam. Tehát akkor te énekelted gyakorlatilag. Igen, de én előtte 2 napon mondjuk el is ment a hangom, úgyhogy nagyon vigyáztam rá, hogy mire hazajövök pénteken, akkor azért egészségesebb legyek. Igen. Hát nekem meg az előéletemből adódóan nyilván a lehetőségeim miatt ez megvolt, hogy én tudtam gyakorolni. Nekem van otthon berendezésem, úgyhogy kicsit Számítottatok rá egyébként, hogy ilyen előkelő helyen végeztek, Bogi? Azért az nem hiszem. Tehát ezt azért nem hiszem, ti mondjuk, hogy ti is... vagytok a tisztelt zsűri, akinek tudjuk mindig roppant nehéz dolga van, ti mondjuk kit hoztatok volna így első, második, harmadik helyezettként? Mert azért biztos, hogy figyeltetek. Én a Bogitra gondoltam. Igen, Bogi pedig rád gondolt, én ebben biztos vagyok. Hát vagy abszolút egyetértetek például ezzel a zsűri döntéssel. Tehát körülbelül, hát ugye, nekem hogy nem. még nagyon tetszett az Evelyn, a Pusome Evelyn, aki negyedik lett, a Groove House. Igen, mind a 2 számmal nagyon ügyesen oldotta meg, és aki 10. volt, nekem nagyon tetszett az a rokkos srác, nem tudom, hogy hívják. Akit a közönség szavazat alapján nagyon tetszett. Mondjuk persze természetesen nem úgy értékelve, mint énekprodukciót, mint összességében egy remek előadás volt, tehát ez nagyon tetszett. Volt itt ugye egy kis vendégünk, a Virág Tímea, aki megnyitotta ugye ezt a bajnokságot. Hozzá mit szóltatok? Hát csöpnyi lány és olyan torokkal. Első pillanatban, amikor meghallott, mi egymás mellett álltunk véletlenül, nem ismertük egymást, és azonnal és így egymásra néztünk, és így hú, hát ez fantasztikus. Ebbe a korba egy fantasztikus tehetség. Na hát, ha még maradtok egy picit, akkor még hallhatjátok ismét élőbe, hiszen hamarosan fog egyet énekelni.
Tervek, célok, hogyan tovább? Hát én, mint mondtam, én soha nem adom föl, én egy olyan típus vagyok. Előbb-utóbb sztár leszel, Sanyi, én érzem. Igen, tehát én is tudom. Meg lesz a gyümölcs ennek a kitartásnak. Igen, én ezért mindent megteszek, meg kell, hogy mondjam. Én állandóan szerepelek. Nem mondták neked egyébként, hogy a P-mobilból a túnyogire egy picit úgy hasonlítasz? Akkor képbe vagyok. Sőt, a bikinis, nem jut eszembe a neve, bikinis srác is mondják, hogy hasonlít az én nekem, illetve hát mivel sokféle stílusban próbálkoztam, ezért valahol az ember ilyen a karaoke műfajban egy kicsit mindenkire igyekszik, vagy akaratlanul is hasonlít, hogyha ezeket a dalokat megpróbálja. És én személy szerint igyekszem mindig a legnehezebbeket kiválasztani, ami feladat, és számomra ez adja az igazi élvezetet, igazi örömöt, amikor megoldok egy igazán komoly ének Hát igen, azért feladatot. Robbie Williamsnek ugye az Angel, azért az nem egy egyszerű feladat. Igen. Hát a Hooligans játszom, az nem tudom, azt mondtál, azt szerinted hát technikailag mennyire erős? Elég magas hangfekvésbe is kell énekelni, széles a skála szerintem. Hát mondjuk ott talán tehát akkor tényleg két erős dal volt. Ha igen. jól emlékszem, én úgy mondtam egyébként, hogy jól belecsaptál a lecsóba, mert két olyan dalt választottál, igen, ami hát igazából tényleg nem volt egyszerű. Ez tervszerű volt. Bogi, nekem tervek? hogyan tovább? Én jövő héten fogok felvételizni Kaposvárra, az egyetemre színészszakra. Amúgy tényleg nagy célom, hogy színésznő lehessek, de hát a Színművészeti Egyetemre ugyebár 1400-an jelentkeznek, és 12 embert vesznek fel, úgyhogy oda még azért próbálkozom. Most pedig a Nyíregyházi Móricz Zsigmond Színházban táncolok. Úgyhogy én remélem, hogy azért a lépcsőkön mászok felfele a színészet fele, hát majd meglátjuk. Mi pedig remélem, hogy ebben a lépcsőben egy picit tudunk majd segíteni. Szerintem fogunk még veletek találkozni, és nagyon sok sikert kívánok nektek a további életben és az éneklés terén is. Járjatok sokat karaokébárba, és aztán szeptemberben ugye folytatódik ez a verseny, és ti ott lesztek mindenféleképpen. Köszönjük a beszélgetést, és azt, hogy itt voltatok.